inkább szeretném elmondani a lecitinnel, illetve a oxigénnel kapcsolatos tapasztalatomat. Egy pár évvel ezelőtt a férjemet laborvizsgálatra küldték, és mondja neki a háziorvosnak, Kalantai asszony, hogy kicsit magas a koleszterinje, de adok egy gyógyszert. Jó, hát adott egy gyógyszert, 10 tabletta, akkor volt 2400 forint. Elkezdte szedni a gyógyszert, vagy a gyógyszert, reggel kellett bevenni, ment tusolni, de nem tudott letusolni, mert örökké ki kellett menni a WC-re. Harmadiknak mondtam neki, hogy ide figyelj, vagy visszamész a Bözsikéhez, már mind a doktornőt úgy hívják, visszamész a Bözsikéhez, és megmondod, hogy nem jön ez a gyógyszer, vagy én megyek vissza, mert biztos, hogy azt csinálja, hát nem volt ilyen probléma. Vissza is ment, azt mondja, Galántai úr, ez nem jó magának, adok egy másikat. Elmegyek a patikába, egy nagyon helyes, még akkor is Naszák patikus volt. Mi van, nincs magánál? Kérdezem, hogy mennyibe kerül. Nem emlékszem, már 2000 valamennyi. Szóval nincs magánál ennyi pénz, hát odaadom, majd beadja. Mondom, nem arról van szó. 3 vagy 4 nappal ezelőtt kiváltottam egy másikat, nem bírja a férjem, ilyen mellékhatása van. Azt mondjátok, hogy nem, akkor jó, hát nem adom ki. Na, elkezdte szedni a lecitint, a kultízmerre. Közben lejárt a jogosítvány egy olyan 3 vagy 4 hónap múlva, megy, hogy kérjük laborvizsgálatoknál, lejárt a jogosítványa. Ó, azt mondja Galántai úr, látja, eltaláltuk a gyógyszert, tehát klassz a koleszterin szintját, hogy megtaláltak a gyógyszert. És nem mondtad meg, hogy a feleséget ki se váltotta, hanem a lecitinóztak, tökéletesen.